a királynői pohárnokmesternek, Nyitra vármegyének volt birtokosa, Gács és Gimes vára volt ura, Horgács Balázsnak születési helye és ideje nem ismert. A Horgács nevet először használó Miklós hasonló nevű 1361-ig élt fiának a gyermeke volt, aki először Nagy Lajos király nejének, Erzsébet ifjú királynének az udvarában szolgált, majd 1382-ben annak udvari tisztje lett. 1383-tól kezdve Nagy Lajos király leányának, Mária királynőnek főpohárnok mestere volt. Garai Miklóshoz csatlakozva főszereplője volt a Kis Károly elleni merényletnek. 1386. február 7-én Forgács Balázs mérte Károlyra a halálos csapást, de a küzdelemben maga is megsebesült. Tettéért a családjától elkobzott nyitrai Gimesi várat és uradalmat kapta jutalmon. A királynők kíséretében a Garavára körüli vérengzésben ölték meg, levágott fejét elküldték Kis Károly özvegyének Nápolyba. Erről szól Győri Vilmos verse. Nagy tervet forralnak a királyi házban, ki legyen úrim már magyarok honában. Gyönyörű szép ország, meg kell mindent tenni, félénknek, gyávának nem szabad itt lenni. Vágd csak, fiam, vágd, Forgács, tiéd leszen Gimes és Gács. Meghallotta a szót, akihez intézték, gondolkozott, jaj, de új szóval tetézték. Minek éljen Károly, mikor ő halálunk? Mi esünk, ha ő áll, essék ő, mi állunk. Vágd csak, fiam, vágd, Forgács, tiéd leszem, Gimes és Gács. Furcsa egy valami a lelki ismérett, olyan, mint a gyermek, síró szóval ébred, de ha felébred is, bár hangját hallhatni, gyermekő szép szóval el lehet altatni. Vágd csak, fiam, vágd, Forgács, tiéd leszen Gimes és Gács. S fölébredt egy gyermek, szóla, de a törvény. S gondolkodik Forgács önmagát gyötörvén. Ugyan hadd a törvény, régi hasztalanság. Megjárhatta hajdan, másképp van mostanság. Vágd csak, fiam, vágd, Forgács, tiéd leszen Gimes és Gács. Igen, de a világ mit szól majd hozzája? Hadd beszéljen bátran, ne hallgassunk rája. Ám beszéljen addig, amíg kedve tartja, végre majd elhallgat. Rajta azért, rajta. Vágd, fiam, csak, vágd, Forgács, tiéd leszen Gimes és Gács. Igen, hát de az Isten, ej, ne légy új kába, van is annak gondja minden fűre fára. Ő sem tartott számon minden limet, lomot, aztán építünk majd néki egy templomot. Vágd csak, fiam, vágd, Forgács, tiéd leszen Gimes és Gács. S a síró gyermekre újra álomszálla, szép birtokot, rangot látott szunnyadtába. Mindig szebb, szebb a kép és a mely hallatszó, mindig szívrehatóbb, mindig édesbb a szó. Vágd csak, fiam, vágd, Forgács, tiéd leszen Gimes és Gács. És a sok szép szónak vérlőn eredménye, s jaj a kiontónak, felkiált az égre, és ítélt a törvény, ítélt a világ is, ítélt az Isten örök igazság is. Bár a bűndíját elvette, nevét, üdvét elvesztette.